Ó, sziasztok! Beszéljünk ma a találékonyságról, azaz az Ingenuity helikopterről. Nos, vágjunk is bele a közepébe. Ahhoz, hogy megértsük, hogy az Ingenuity-nek milyen nehéz dolga van, egyszer meg kell nézzük, hogy milyen a Mars légkörének az összetétele. Igaz-e, ottan a széndioxid a domináns gáza a légkörben, és a Mars légköre a Föld légkörének az 1%-a. A Mars felszínen a légkör 617 Pascal a nyomás, a légnyomás, a Földön a tengerszinten 101 000 Pascal, tehát el tudjátok képzelni, mennyire nagy a különbség. Aki figyelte a dokumentumfilmekben, ahol helikoptert használnak mentőakciókra, tudja, hogy a Földön a helikopterek magasan, tehát ilyen 4-5 ezer méter magasan mennyire nehezen működnek. Nos, úgy képzeljétek el, hogy a Mars légköre a Mars felszínén annyi, mintha a Föld légkörében mozognánk 35 és 40 km között. Tehát nagyon-nagyon magasan. És ilyen körülmények között egy földi helikopter nem is tud mozogni. Éppen ezért egy speciális helikoptert kellett kifejlesztenek, amit a videófelvételen láttok is. Ezt a NASA-nál tesztelték, van egy ilyen a NASA-nak, hogy 25 Foot Space Simulator, most látjátok a képernyőn, és ez egy olyan szimulátor, ahol a marsi körülményeket lehet szimulálni, azaz a kis légnyomást. És erre a kis légnyomásra fejlesztették ki a helikoptert, az első helikopter tesztek, ahogy a videón láttátok, elég rosszul sikerültek, a helikopter nem tudott rendesen mozogni, oldalra dőlt és szét is törött. A második helikopter már sokkal sikeresebb volt, ezt láthatjátok most a felvételen, egész stabilan működött a szimulált marsi légköri körülmények között. Szépen állt egy helybe, szépen mozgott, szépen felszállt, biztatóak voltak a jelek, hogy igenis tudnak csinálni a helikoptert, ami a Marson fog működni, és ezek után pedig jött a harmadik helikopter változat, a 2018-as tesztet tekintjük meg mindjárt, és ezen a harmadik helikopteres változaton most már igazán rendesen működött minden. A tesztet, amit mindjárt fogtok látni a képernyőn, beprogramozott műveletek vannak. Azaz nem valaki irányította egy joystickkal, ahogy azt úgy normálisnak tűnne, hanem programozott lépések sorozatát hajt végre. És ez az egyetlen egy lehetőség, igaz, ahogy többször is beszéltünk már, a Marssal nem létezik valós idejű kommunikáció. Ezért be fogják programozni, hogy mit csinál a helikopter, és a helikopter azokat a lépéseket kell kövesse kötelezően. És itt jön ez a kulcsfontosságú teszt, 2018. január 30-án volt végrehajtva. Első lépés, felpörgeted a motrokat 2277 forgás per percre. Itt másképp látható a roveren, hogy rajta van a napelem is a tetején. Megemelkedsz 1 métert, fél méterrel arrébb van egy célpont, arrébb repülsz. Láthatjuk, hogy azért ezeket a mozgásokat nem végzi meg hirtelen, tehát azért kell egy picike precizitás neki, egy kicsike gondolkodási idő, hogy pontosan végre tudja hajtani őket. Lebegsz a célpont fölött, ilyenkor igaz fotózás lesz a Marson. Fordul 180 fokot, visszamész az eredeti pozícióra, majd mindjárt itt is lebegsz egy kicsit, majd visszafordulsz 180 fokot. Hátra arc. És jön a landolás. És kb. így néztek ki a tesztek, és biztatóak, hogy ez fog működni. Az egyetlen egy aggály az az, hogy nem tudjuk, hogy a helikopter hogy fogja kibírni a nagy hőmérséklet különbséget. A mostani szimuláció, tehát animáció
mutatja, hogy fog történni majd hamarosan, egy pár napon belül a Mars felszínén, mert igaz a helikopter műveleteket az első 30 napban szeretnék elvégezni, mert úgy gondolják, hogy a helikopter 30 napnál többet a marsi zord körülmények között nem fog élni. Ami után a rover lehelyezi a helikoptert, elmegy egy pár méterre tőle, és filmezni fogja, követni fogja végig. És azért is izgalmas az egész, mert mikrofonok is vannak a roveren, és valószínűleg, hogy egy olyan videófelvételt fogunk látni, ahol a helikopter repül, és a rovert úgy filmezi hanggal, hogy még a hangját is fogjuk hallani, tehát egy másik bolygón fogunk látni a helikopter működésben mindenestől. Amikor elég távol van a rover, a helikoptert bekapcsolják, a napelem ott a tetején. Maga a helikopter 1,8 kg, és egy nagyobb bacska kávés doboznak felel meg a mérete, és fotózni fogja a felszínt. Ez is benne van a szimulációban, mindjárt látjuk, hogy hogyan képzelték ezt el. És itt, amit láttunk a teszt közben is, felszállsz, lebegsz egy picit, utána elmész a célpontig. Itt közben mutatják azt is, hogy a rover hogyan fogja filmezni, tehát végig követni fogja a helikopternek a műveleteit. És a helikopter elindul a célpont fele, egy meghatározott célpont fele, az utat fotózni fogja, filmezni fogja, az adatokat a rovernek küldi, és a rover fogja továbbítani a föld fele, tehát a helikopteren nincsen nagy hatóságú kommunikációs eszköz, csak kis hatósugarú. A megfelelő célpont fölött még több fotót fog készíteni, és majd vagy leszáll azon a célponton, vagy tovább megy egy másik célpont fele, vagy visszamegy az eredeti helyére, leszáll. A helikopter maximum 90 másodpercig tud működni, és maximum 300 méter távolságra tud eltávolodni az eredeti helyéhez képest. És kb. Ennyi lesz a helikopterművelet. Ha minden igaz, már hétvégén vagy jövő héten meg fognak történni az első tesztek, az első próbálkozások. Hogyha tetszett a videó, iratkozzatok fel a csatornára, lájkoljátok a videót. Ha van kérdésetek, nyugodtan tegyétek fel, kommentáljatok. Sziasztok!